Sziasztok! Múltkor kitaláltuk, hogy ki kéne ugrani Lengyelországba, pontosabban Krakkóba, bár gondolom ezt már a címből kitaláltátok. És össze is állítottam egy kis videót egy-két hasznos tippel, hogyan lehet olcsón odajutni, milyen olcsó szállások vannak, illetve milyen a város, meg ugye az éjszakai élet, mert azért az őszintét megvalva többet bulisztunk, mint város néztünk. Vágjunk is bele! Mivel nem találtam közvetlen vonatot Krakkóba, ezért úgy gondoltuk, hogy autóval megyünk. Csak ezzel az egészen két probléma volt, az egyik az, hogy hatan voltunk, a másik pedig az, hogy nem volt autónk. Na így jutottunk el oda, hogy Flixbusszal megyünk. A Flixbusznak több mint 2000 megállója van 28 országban. Keletre egészen Kijevig el lehet jutni, északra Hamburgig, nyugatra Londonig, és délre pedig Barcelonáig. Szóval elég nagy a választék. Mivel ez a harmadik videóm, ezért nyilván nem szponzorált tartalom az, amit most meg fogok osztani, viszont egy pár vonatot muszáj elmondjak a Flixbuszos utazással kapcsolatban, hogy ne kövessétek el ti is azokat a hibákat, amiket mi elkövettünk. Szerencsére a buszon van ingyenes wifi, szóval nagyon fontos, hogy vigyetek magatokkal töltőt, akár telefonra vagy laptopról is tudtak filmezni, mert egész erős a wifi, kivéve, hogyha kedves utastársak 4K-ba streamelnek Kínába. Egyébként egy sima könyv vagy bármi megteszi, az a lényeg, hogy el tud ütni az időt, mert mi legalább 8-9 órát utaztunk a busszal, és hát igen, elég fárasztó volt. Hogyha egyedül utazol, akkor annyira nem lényeges, hogy hova ülsz, csak arra kell figyelni, hogy az ülésed felett legyen egy zöld matrica. Ugyanis ezzel jelzik azt, hogy melyik hely szabad. Tehát ez azt jelenti, hogy ha felszállsz egy olyan helyre, ahol nincsen zöld matrica fölötted, akkor simán lehet, hogy a következő megállónál jön egy utas, aki majd mutogatja neked a jegyét, és mondja, hogy ha-hú, ez az én helyem. Ha többen mentek, akkor érdemes lehet helyet foglalni, ezt előre az oldalon meg tudjátok tenni, és dobok is egy linket, hogy hol tudtok foglalni, illetve hogy milyen helyekre lehet eljutni Flixbusszal. És nem egy nagy tétel, 5100 forintért mentünk el Krakkóba oda-vissza, ami 8-9 óra volt. 2-3 óránken van ilyen pihenő, ahol megállnak akár egy benzinkútnál, egy kisboltnál, és hogyha váltottál magadnak pénzt, el tudsz menni inni, ennivalót vásárolni, és nézzük Krakkót. Na nézzük a szállásokat. Két szállásban voltunk egész végig, az egyik az a Hostel Yellow, a másik pedig az Arts Hostel. A Hostel Yellow nem messze van a belvárostól, körülbelül egy ilyen 10-15 perc séta, és már is ott vagyunk a főtéren. Én már korábban voltam ott körülbelül 2-3 évvel ezelőtt, és akkor sem volt semmi bajom vele. Most már csak simán beütjük a kapukódot, amiket előre e-mailben megkaptunk. A fönti szobánk ajtaja mellett is van egy kis ládika, amiben, hogyha beírjuk a kódot, akkor azt kinyitva ki tudjuk venni a szobának a kulcsát. Szóval a recepció az teljesen megszűnt. Abszolút nincsen recepció. Senki nem felügyel minket, van egy közös konyha, de ott se találkoztunk tulajdonképpen senkivel, koppüres volt az egész hostel. Az Arts Hostel sokkal messzebb van, mint a Hostel Yellow, és nekem nem is tetszett annyira, és szerintem nem is volt annyira színvonalas. Itt is teljesen kedvesek voltak, és minden oké volt, de nekem nem tetszett. A legenda szerint Krakkó alapítójának uralkodása alatt, Krak herceg uralkodása alatt a szörny Wawel domb-barlangjában fészkelt. Egészen addig békésen élt, amíg évente 300 szűz ifjút adományoztak neki. Miután a lakók ezt megtagadták, a szörny éjszakánként kibújt barlangjából, és tönkretette a kerteket, pusztítani kezdett a mezőkön, és felfalta a házi állatokat. Ennek az egésznek egy cipész vetett véget. Szurokkal és kénnel töltött birkabőr dobott a barlang bejárata elé. Mikor a sárkány ezt felfalta,
Egyből a Vistula folyó partjához sietett, és szomját oltva elkezdett inni a folyóból. És végül annyit ivott, hogy egyszer csak szétrobbant. Krak herceg nyomban a cipészhez adta leányát, és a cipész éveken keresztül varta a cipőket sárkánygőrből. 1970-ben egy acélszobrot állítottak a Vistula folyó partján ennek a legendának, és most ezt fogjuk megnézni. Flawless victory. Kicsit vagy nagyon? Hát nagyon pici, de azért pont annyira, hogy felmenjek. Ez 72-85, ez még a izé volt, nem? A jeló. De akkor tök mindegy, csak mondjad Akkor már. várjál. Csak mindegy, jó lesz az is. Ja, na, ott De fenn is kell leküld, azt vágod, és nem jó, kell vele. mondjad már! Ez nem az. Ez talán már az. 100 kulcs. Igen. 1379. De fönt is van egy kód, Fater. Ez meg. Hát ezt nem tudom. 7963 hashtag. 7963 hashtag, jó. Zsebben, felé.